Áder János szerint 1989-ben a magyarok példát adtak a kommunizmus börtönében alvó kelet-európai népeknek. Az államfő erről a 301-es parcellánál beszélt, ahol a rendszerváltás és Nagy Imre újratemetésének 25. évfordulójára emlékezett közösen a német, a lengyel, a cseh és a szlovák elnökkel. A mostani megemlékezésen több százan, 25 évvel ezelőtt azonban több tízezren vettek részt Nagy Imre és mártírtársai újratemetésén. A hat koporsó. A megemlékezésen találkoztunk egy 56-os túlélővel, aki személyesen és jól ismerte Nagy Imrét. Az egykori miniszterelnök még köszönőlevelet is írt neki 56-os helytállásáért. Ő azt mondta, alig tudta visszatartani az újratemetéskora könnyeit. Ami a legfájdalmasabb, ha megértik önök, fiatalok, hogy ha már kivégeztek egy embert, még azt a brutális, szadista dolgot, amit csináltak, hogy összedrótozzák őket és arccal lefelé teszik. Hát miért érdemelte ezt meg akárki? Áder János köztársasági elnök szerint az újratemetés 1989. június 16-a a diktatúra végét, a szabadság lehetőségét jelentette. Ez a nap nekünk magyaroknak a közösen elszenvedett múltról, a soha el nem múló közös reményről is szólt, amit a magyarok milliói őriztek szívükben az elnyomás évtizedeiben. Az emlékező 56-os túlélők között nehéz olyat találni, aki maga ne ült volna éveket börtönben, vagy ne veszítette volna barátait az 56-os harcokban, vagy az utána következő megtorlások során. Nekem egy jó pár barátom itten nyugszik a 301-esbe. Együtt voltam velük. Úgyhogy hát nekem sikerült életbe maradni, sajnos nekiek nem. Hogy kik ők, arról azonban ma sem tudunk mindent. A terrorházában például látjuk sokak arcát, de még mindig nem tudjuk mindannyiuk nevét. A széleskörű fáradozások ellenére az európai kommunista diktatúrák történetét máig nem sikerült átfogóan feldolgozni. Ezért is készül európai nyilvántartás a kommunizmus áldozatairól Áder János köztársasági elnök és Joachim Gauck német köztársasági elnök kezdeményezésére. A társadalomnak éreznie kell, hogy ez megismételhetetlen. Az emberi jogok tisztelete fontos. A kommunista terror áldozatainak ugyanolyan méltatás és elismerés jár, mint a náci diktatúrák áldozatainak, mondta a német köztársasági elnök, aki szerint a demokrácia védelmében állandóan ébernek kell lenni, és a terror minden formája ellen fel kell lépni. Tóbiás József szerint csak akkor lehet demokráciáról beszélni, ha az emberek úgy érzik, nekik is megadatott a hétköznapok biztonsága. Az MSZP megbízott frakcióvezetője erről azután beszélt, hogy pártja és a frakció nevében megkoszorúzta Nagy Imre szobrát a vértanúk terén. Az MSZP szerint mindaz, ami 56-ban történt, annak a jogállam, a szabadság, a biztonság és a szociális biztonság volt a célja. Nagy Imre és társai egy szabad, demokratikus, biztonságos államot szerettek volna. Tóbiás József szerint ma az a kérdés, hogy hogyan teljesült 56 szellemisége, hogy teljesült 1989 rendszerváltása. Beszélhetünk-e jogállamról, beszélhetünk-e demokráciáról, de ami ennél is fontosabb, beszélhetünk-e szociális biztonságról. Beszélhetünk-e arról a létbiztonságról, amelynek a megteremtéséért 56 hősei mártírhalált haltak, de küzdöttek, mert úgy érezték, hogy csak akkor lehet valós demokrácia, önálló rendelkezés egy országnak, hogyha bennélő emberek is úgy érzik, hogy a hétköznapok biztonsága számára is megadatik. Tóbiás József hozzátette, az MSZP ezeknek a vágyaknak a megvalósítását hivatott beteljesíteni.